Ez a marhának a gyomra. Ez a sertésnek a szíve. Fejéből levő fejvelő tulajdonképp, az agya. Ez a tüdeje. Nem állatanatómiai órára készülünk, hanem ebédelni. Magyaros ételekről lesz szó, azon belül is a megosztóbb falatokról, de hogy pontosan mit fogunk enni, az döntse el egy utcai szavazás, ahol azt a kérdést tettük fel, mi a legbizarrabb magyar étel. Gusztustalanabb a pacalpörkölt. Nekem a kelkáposzta főzelék. A pacal kocsonya. Nekem a sárgarépa főzelék. Pacal. Kocsonya. Pacalpörköltet nem szeretem. Úgy tűnik tehát, hogy torony magasan a pacalpörkölt nyert, maga mögé szorítva a kocsonyát. Úgy döntöttünk, hogy megfőzetjük a nyertes ételt egy vendéglőben, amit utána 2 külföldivel kipróbáltatunk. Mielőtt viszont nekiülnénk a belsőség lakomának, arról kíváncsiskodunk, mi is pontosan a pacal. Marhának a gyomra. Beléből van, és valahogy ezt nekem akár mennyire is tisztítják, vagy valahogy nem. Tudom, ahogy ilyen kinéz, ilyen kocsonyás, meg ilyesmi. Marhabél? Marhagyomorból. Ez így van. Nézzük, hogy hogyan is készül a pacalpörkölt. A pacalt kivesszük hideg vízbe, hogy utána föl tudjuk darabolni. A pacalnak a levére nincs szükségünk, azt nem használjuk, az abalevet. Azt majd kiöntjük, ez itt szépen lehűl, egy kicsit, aztán utána földaraboljuk. Ez tehát a marha gyomra, amit a vendéglő tulajdonosa csíkoz fel, miután gondosan kiválasztotta a hentesnél. Először is hófehér legyen, és akkor megkérem mindig a hentes urat, hogy fordítsa meg a belső oldalát, és hogy az a vastag, ilyen hártya réteg ne legyen rajta, mert az, hát először is úgy azt leveszem, már súlyveszteség van rajta, meg hát elég gusztustalan. A másik nem túl előnyös tulajdonsága a pacalnak a bizonyos frottír törölköző effektus, vagyis a túl méretes bélbolyhok, amelyeket szintén érdemes elkerülni. A marhagyomor a főzés során egy másik testrésszel is elegyedni fog. A velő is a sertés része, és azt is előre leforrázzuk, és amikor a pacalpörkölt kész, akkor a végén szoktuk bele rottyantani. Nézzük ezt a bizonyos rottyantást, amikor a gyomor és az agy egyesül egymással. Pacalpörkölt készen van, és hozzáadjuk a leforrázott velőt. Ővele sok dolgunk nem lesz. Nagyon picit beleforraljuk, hogy azért egészben maradjon. Mielőtt tálalásra kerül a velős pacal, egy gasztronómussal elbeszélgetünk a magyar konyháról. Mire ez a 20.-21. században ért a magyar konyha, addigra már egy olyan összetett és egy olyan komplex ízhatást és ételkészítési szokásokat tartalmazott, hogy erről így egy-két mondattal nem lehetne beszélni. Inkább azt mondanám el, hogy az nem igaz, hogy a magyar konyha az egyenlő a gulyással és a pörköltökkel. Egy tavalyi felmérés szerint, melyben 77 000 ember szavazott, a magyarok a kevésbé turista csalogató ételekre voksoltak, mint kedvenceik. Az első helyezett lett az újházi tyúkhúsleves, a főételek közül a töltött káposzta, és amin nagyon csodálkoztunk, a desszertek közül a madártej. Végül is ez is mutatja, hogy mennyire összetett ez a ízlésvilág, illetve a magyar konyha, hiszen a madártej az egy franciás desszertnek számít, az újházi tyúkhúsleves bár tradicionális magyar étel, mert ezt mindenki tudja, hogy úgy készítjük, ahogy Újházi Ede szerette. A könnyebb ételek teret nyertek a magyar konyhában is, de a gasztronómus elmondja, hogy a belsőségekből készült ételeink továbbra is igen különlegesnek számítanak. Volt idő, amikor sokkal népszerűbbek voltak, és nagyon kellemesen és nagyon különlegesen lehet ízesíteni és elkészíteni ezeket a belsőségeket. Nincs most olyan nagy divatja. Én azt mondom, pontosan ez a jó szó, hogy megosztóak ezek az ételek, hiszen van, aki nem ismeri, és ezért fél tőle, nehezen kóstolja meg, de akik viszont szeretik és kedvelik, azok meg azt mondják, hogy nincs annál csodálatosabb, mint mondjuk egy velős pacal, vagy mint egy szalontüdő. Egyik legkülönlegesebb ízű ételünkről, a szalontüdőről még az is kiderült, hogy könnyen emészthető és egészséges fehérjéket tartalmaz. Úgy határoztunk, ezzel is kedveskedni fogunk külföldi vendégeinknek. A másik fazékban tüdőt és szívet láthatunk, amiből szalontüdőt fogunk készíteni. Ez milyen állatnak a szíve, ezt is tisztázzuk. Ez sertés. Sertés, szív és tüdő. Van, aki lemond róla, tehát azt mindig szoktuk a vendég fele jelezni, hogy ha ilyen ételt kér, és látjuk, hogy kicsit bizonytalan, és látjuk, hogy még életében nem evett, hát akkor azért részletesen elmondjuk, hogy mi ez.
És akkor ha ennek ellenére megpróbálja, akkor az már az ő rizikója, de úgy sose viszünk ki egy ilyen szalontüdőt, pacalt, hogy ha valaki még nem evett, hogy ne tájékoztatnánk róla. Miközben a köret, a zsemlegombócok is főnek, a tulajdonos elmondja, hogy míg a magyarok körében kevésbé népszerűek a belsőségekből készült ételek, addig a külföldiek nyitottabban viszonyulnak ingyenségeinkhez. A külföldi vendégek zöme az úgy jön ide, hogy a magyaros ételt keresi. Tehát vagy interneten, vagy ajánlották neki, és akkor ő egyből vagy minket megkér, vagy az étlapról, ugye kinézi, rengeteg magyaros étel van, és tehát a külföldiek zöme az magyaros, gulyáslevest, tehát ez a legnépszerűbb egyik, jókai bableves a levesek közül, magyaros szüzet tudnám mondani, de például a pacalpörköltre nem tudnám azt mondani, hogy a külföldiek kedvenc étele vagy a szalontüdő. Ami már ki is került a büfébe a többi magyaros étel közé. Hamarosan kiderül, mekkora sikere van a szalontüdőnek első áldozatunknál, az amerikai Scottnál. Liver and onions. Amikor felvilágosítjuk az igazságról, így reagál. Well, as a child, my father always told me not to look too closely at food. Ő pedig itt a japán Misaki, aki szintén szalontüdővel kezd. Valami maj, akkor egy fajta. És amikor lerántjuk a leplet a szalontüdőről. Szív és a tüdő, ami itt van ugye a két szárban. És milyen állatnak a... Ez disznó, igaz? Sertés. Sertés szív és sertés tüdő. Misakit nem sokkolja, hogy éppen tüdőt nyelt szívvel, sőt elmondja, hogy Japánban van hasonló ételük marhából, illetve ők is fogyasztanak bizarr falatokat. Mi halakat szoktunk enni, de nem csak olyan nagy halakat, hanem olyan picikét is, és néha az egészet eszünk. És néha azt mondják, hogy ez furcsa, mert itt Magyarországon általában nem esznek halnak a fejét. Térjünk vissza Scotthoz és a pacalhoz, aki kicsit húzza az időt az újabb kóstoló előtt. Oh, I love no kedli. No kedli is something I never experienced before Hungary. Like yokai bablivish. I've been to a couple of Bulgaraj parties. I think it's fantastic. Oh, this is jó. It's good. Olyannyira, hogy Scott még mást is szívesen megkóstolna. Where's the disznósajt? Disznósajtot az étterem nem kínál, de ha már felmerült, tegyünk egy kis kitérőt. Az eledel összetételéről Tornai Sándor világosít fel minket, aki hobbiból készít disznóságokat. Sertésgyomor, ugye az szépen kitisztítva minden. Na most a következő fázis annak, ami abba belekerül, annak a főzése, fej, bőr, szív, nyelv. A fejhúson maradnak ilyen zsíradékok, ami adja azt a jellegzetes ízt. Ez például vese, vagy mondhatnám, hogy szív. Meg a fejhúsban is ugye benne van az a pofahús, az a száraz hús, meg rajta marad a zsíros rész. Ha már zsír, akkor ne feledkezzünk meg a tepertőről sem, ami szintén közkedvelt étel a magyarok körében. Zsíradék. A formázott szalonnáról, ami lejön zsíradék, azt vágjuk össze, milyen 2x2-es kockákra, és azt sütjük ki. Hogy fokozzuk a nyáltermelést, vessünk egy pillantást Sándor sufniában a májas hurkára is. Utóbbit például a sertés vékony belébe töltik. Na de térjünk vissza a vállalkozókedvű amerikaihoz és a pacalhoz, amit megértettünk, hogy miért fogyaszt Scott ilyen pókerarccal. The people who would go to Hungary that are American do it on purpose. And when you feed me brains and stomach and disznósajt, I'm open to that.
Azt is hangsúlyozza, hogy tisztelni kell az ételeinket, akár növényi vagy állati eredetűek, mert valaminek mindig el kell pusztulnia ahhoz, hogy mi táplálkozhassunk. Nézzük, Misaki hogy bírja a pacalt. Furcsa. Ízlik. Ízlik? Szerinted mi az, amit eszel? Ez is valami belső rész. Nagyon jó, de szerinted mi? Igen, abszolút egy belső szerv. Hát, valami, mondjuk gyomornak a helye van. A lány az első falat után ráhibázott, és már meg sem lepődünk azon, hogy ehhez hasonló japán étel is létezik. Gyomorot mi is eszünk. Ez nem olyan különleges dolog, de ágy az nem. Gyors tesztünkből kiderült, hogy az, amit mi bizarr magyar ételnek gondolunk, nem is bizonyul annyira taszítónak a külföldiek számára. Míg mintha mi magyarok jobban irtóznánk a belsőségektől, a vendéglátósok is alátámasztják, hogy a külföldiek szívesen megkóstolják azokat. Persze csak azután, hogy már kipróbálták hazánk örök gasztronómiai slágereit, a gulyást és a paprikás csirkét.